Srácok, ebben a videóban elhoztam nektek most olyan videót, várjátok, megettem a tévét, mert ebben a videóban most elmondom nektek, ugye Kazalali, ha ma hányadika is amúgy, várjátok, máma, ugye november 3-a és hétfő, és ez a holnap után jön december, karácsony, és azt az egy ígéretet elmondom, hogy én úgy fogom ezt csinálni, azt a videózást, hogy amikor átléptünk decemberbe, akkor elkezdek videózni, rakok fel egy videót, azután pár nap múlva megint felrakok egy videót, és azután utána akkor megint felrakos, mikor karácsony, mikor már akkor is, de nem, akkor már tél van, karácsony lesz, hogy otthon leszek. Mikulás napján, hát nem fogok tudni nektek nagyon-nagyon-nagyon videózni. Én nem fogok tudni, mert tudjátok miatt, mert suli miatt, és nagyon örvendek, hogy végre legalább akkor a tél, a Mikulás napját, azt végre megünnepeljük, nagyon boldogan megünnepeljük, azt mindig megünnepeltük, szóval lehet meg. Most is, ha megünnepeljük, én le a kalappa, de tényleg boldog leszek. És képzeljétek el, hogy ma, ugye hát ugye lesz advent kaládium. Miért tévét irányítom? Mutatom, nézzétek, van YouTube, Netflix, ez nem tudom mi, Google, Premium, faszom tudja őket, bocsi már, a csúnya szómért, és amúgy szeretnék nektek beszélni ugye arról, hogy ha kérdezitek, hogy hova voltam eltűnve, suli. Tudjátok, suli van. És nem annyira lesz videó, de ígérem, hogy fogok csinálni videót. Oké. Úgy lesz, hogy átlépünk decemberbe, akkor lesz egy videó, és hát akkor azt ott fogom ugye hát mit akartam én mondani? Ugye hát azt akartam ugye mondani, hogy ugye átlépünk decemberbe, fogok felrakni december, ilyen november és december. Decemberben fogok felrakni, azt hiszem 1-én vagy 3-án, azon gondolkozok, azon a 2-n, 1-én vagy 3-án rakjak fel videó, de fel lesz rakva nyugodra. Nyugi, fel fogok rakni egy videót. Oké. Most nem tudom mi volt. Szóval olyan videóztam, hogy nem tudom majdnem mit mondjak, és amúgy nem nézem, csak ugye nézem a tévét amúgy. Azon gondolkozok, hogy egy karácsony videót nézek. Amúgy ti várjátok a karácsonyt? Én nem tudom, hogy ki van vele. Igen, te. Ha te ott nem szereted a karácsonyt, akkor téged kitiltunk a családból. Ember, figyeljenek ide! Ki szereti a karácsonyt, írja le kommentbe, és aki nem szereti a karácsonyt, azt akarodjon el a csatornáról. Mármint jó, maradhat, de úgy, hogy utálja. Mondjuk anyum is utálja, és apum is. Teket nem takartatom ki a családomból, hiszen ez olyan anyám, és az apám. Elmondom. Én tudjátok, mit vág a karácsonyba? Ugye a karácsonyba
anyumékkal ünnepelni, szilvesztert, és Mikulest, és még stb. Amúgy ti várjátok a 2026-os szilveszterünket? Most a 2025-ös szilveszterünket? Mert én borzasztóan nem annyira várom, de karácsonyt azt jobban várom, mint a szilvesztert. A szilveszter az nagyon szar. Ma meg ne harudjon az, aki szilveszter koszra tett, már bocsi. De ja. A címeket Magyarország és egy külföldi település viselheti 2026. január 1-e és december 31-e között. A pályázaton a magyar és külföldi város... Ahol szeretném megkérdezni, hogy ki mikor fog elkezdeni készülődni. Mi vagy 23-án, vagy 22-én készülünk, vagy 24-én reggel készülünk, ugye, és tudszokás mindennek. Levideózom majd, hogy mit kapok a Mikulástól, ha kapok itthon. Ennyi volt ez a videó. Amúgy ja, fogok csinálni minden nap, azért nem minden nap, mert lesz olyan nap, amikor nem nyitottam ki, de azokat elmondom, hogy mi van benne, mit kaptam benne. De most anyuméktól kérem, ha kapok is advent, csak ne advent, miért nem tudom kimondani? Advent kalárdiumot, csak ne csoki legyen, mert akkor semmi lényeges sincs. Tudjátok, engem ismertek, biztos felzabálom az egészet. Nagyon azért nem az egészet, de legalább 3-at megesze. Minden nap egy 3, és van fogyva. Ez tök szar, szerintem mindenki látott. Olyan kalándium, advent, kalárdiá. Írjátok le kommentbe, hogy kell kiejteni. Nem tudom kiejteni. Advent, kalárdium. Csak már így mondtam. Ahogy tudom. És because it's talking on the far bend. And I says because it's talking now and yeah, says. Van, amiért felemeljük a fejünket, és vannak olyan értékeink, amiket igenis érdemes megtartani. Because pay. Ez nem tudom, mi volt mondani. És aki írja le kommentbe, hogy a faszomba kell ezt kiejteni, mert nem tudom nagyon, meg most eddig se tudtam, de még most se tudom. Billy! És amúgy fogok csinálni, azon gondolkozok, hogy anyom mit fognak adni. Remélem, hogy majd olyan, ami tényleg értékes. És én amúgy nagyon várom, hogy nyissak. És gondolom, ti is várjátok, hogy nyissatok, tényleg kellemes karácsony van nektek, majd. De ezután az év után jön karácsony. Puszi! Boldog karácsony hamarabb!